Vasútfejlesztési és hadipari megállapodást kötött Magyarország és Törökország. Orbán Viktor egy lovat is ajándékozott Recep Tayyip Erdoğannak, a török elnök pedig egy autót hozott a magyar miniszterelnöknek. A kormányfő kijelentette, a 21. század megnyerése a cél. Erről, valamint a múlt heti EU csúcs utózöngéiről Kis Rajmundot kérdezzük. Az MCC diplomáciai műhelyének vezetőjét, jó estét kívánok! Csókolom, jó estét kívánok! Ugye azt mondta a miniszterelnök, hogy a mai napon kiemelt stratégiai együttműködési viszonyt hoztunk létre a nemzeteink között, nem tudom, hogy van-e még följebb. Azt is mondta, hogy régebben a pályája elején azt gondolt, hogy ezek csak szavak, mármint az ilyen együttműködésekről, de ma már tudja, hogy ennek milyen jelentősége van. Milyen jelentősége van annak ön szerint, hogy most van egy kiemelt stratégiai együttműködés Törökország és Magyarország között? Rendkívül fontos. Gazdaságpolitika, gazdaságdiplomáciai szempontból, biztonságpolitika, szintén energiapolitika. Több miniszter is részt vett Erdoğan elnökkel a mai megbeszélésen is, és korábban is a gazdasági vegyes bizottságok ülésein is. Több tárca koordinálja a kétoldalú kapcsolatoknak a fejlesztését. Több olyan terület van, ahol nagyon komoly eredményt lehet elérni. Idén most a diplomáciai kapcsolatok felvételének a centenáriumán, a 100. évfordulóján, ez egy óriási lehetőség, hogy a kétoldalú kulturális és innovációs kapcsolatokat is lehessen fejleszteni. Mit gondol arról a mondatról, hogy azt mondja a miniszterelnök, nagyívű programot is közzétett Törökország a következő 100 évéről, amit szerényen úgy összegezhetnénk, hogy a következő 100 év az önöké lesz, mert mint Törökországi a következő 100 év. Akkor nem kínáé? Korábban Kínáról is mondott hasonlókat a miniszterelnök. Miért Kína nem? Is nagyon miért ambiciózus. Miért Törökországi a következő Közel-Keleten a legmeghatározóbb, egyik legmeghatározóbb, akár gazdaságilag, akár katonailag, teljesen mindegy, hogy valakinek szimpatikus vagy nem, Erdoğan elnök politikája az Törökország. A NATO-nak a második legnagyobb szárazföldi haderejével rendelkezik. Láthatjuk az orosz-ukrán konfliktus kapcsán, a Hamas és izraeli háború konfliktus kapcsán is, hogy Törökország szerepe megkerülhetetlen. Egyébként Kínát tetszett említeni, Kína számára is kulcsfontosságú, még Afrikában is Törökországgal a kétoldalú kapcsolatai, ahogy nagyon fontos az Egyesült Államoknak, az Európai Uniónak vagy Oroszországnak is, hogy mit gondol Ankara, mit gondol Isztambul, azért a gazdasági kapcsolatok főleg Isztambulban összpontosul. Azt mondja, hogy kinek szimpatikus, kinek nem szimpatikus Törökország és politikája. Ilyenkor a diplomáciában ezt abszolút félre lehet tenni? Ugye azt mondja a miniszterelnök, hogy baráti, testvéri és politikai együttműködést fejez ki ez az együttműködés. Benne van a két nép szándéka, ami arról szól, hogy a jövőben olyan szorosan akarnak együttműködni egymással, amennyire ez csak két nép és ország teheti. Tehát azzal az országgal, ahol egyébként tömegesen börtönöznek be újságírókat, akadémikusokat, írókat, ügyvédeket, jogvédőket. Tessék elképzelni, hogy a nyugat-európai nagyhatalmak, ami stratégiai Európai Uniós és NATO-s szövetségeseinknek sokkal nagyobb a kétoldalú kereskedelmi forgalma Törökországgal, sokkal komolyabb befektetési kapcsolataik vannak, vagy akár politikai kapcsolataik. Most nem éppen Törökország, de ugye nem olyan régen a diplomáciai nagyüzem harmadik, negyedik fordulójában az elmúlt hónapokban Kazasztánba utazott Orbán Viktor, és a nemzetközi sajtó rögtön mondta, hogy megint egy diktátorral találkozik, miközben Emmanuel Macron ugyanazon a napon ott volt. A török elnököt nagyon szívesen fogadják ugyanúgy Berlinben, mint Párizsban, Rómában vagy Washingtonban. Hát csak nem kötnek ilyen kiemelt stratégiai együttműködést, és nem fogalmaz úgy Olaf Scholz, hogy ennél már nincs följebb, annyira jók ezek a kapcsolatok, hanem nagyon sok kritikával illetik. Olaf Scholz viszont úgy fogalmaz, hogy nagyon nagy bajban van a német gazdaság, sőt, maga Olaf Scholz is a politikailag is óriási bajban van, miközben nekünk magyaroknak, önnek, nekem, a magyar gazdaságnak 4,8 milliárd köbméter gáz érkezik mondjuk Törökországból. Tehát Olaf Scholz is, hogyha egy kicsit pragmatikusabb lenne, nem adok neki politikai tanácsot, népszerűbb lenne a pártja, versenyképesebb lenne a német gazdaság, és így a magyar gazdaság is versenyképesebb lenne. Nem tudjuk, hogy volt-e szó, vagy az én figyelmemet került el a svédek NATO csatlakozásáról. Valószínűleg volt, ha lehetne találgatni. Ön mit mond, és ön szerint mi az oka annak, a valós oka, hogy a magyar kormány, illetve a magyar parlament ezt még mindig nem ratifikálta? Én azt gondolom, hogy a magyar parlamentnek is van fontosabb feladata.
a magyar népképviselet, a magyar érdekképviselet Magyarországon és a világban, mint épp a svéd NATO csatlakozás. Svédország nem lesz nagyobb biztonságban. Svédország és Finnország a csatlakozás előtt már együttműködési megállapodást kötött több NATO nagy tagállammal, az Egyesült Királyság nevében, még az azóta megbukott Boris Johnson is aláírta, hogy bármi történne védelem szempontjából Finnország vagy Svédország ellen, a NATO ugyanúgy helyt fog állni, mint az ötös cikke értelmében. Na de ez lenne a valós oka a kormánynak, tehát az elmúlt egy évben ez a kormány, hogyha akar, akkor egy nap alatt át tud ez törvényeket van, vinni, ezt is át tudta volna. Publikusan elmondták a képviselők korábban. Nagyon is, sok mindent mondott hiszen, ezzel kapcsolatban a magyar sőt, kormány. Sőt, tetszik emlékezni, delegáció is utazott annó Helsinkibe. Igen, és haza is jött a delegáció, hogy mennyire is, sikeres volt, és aztán azóta sincs pont a svéd barátaink is hátba támadtak utána minket. Szó volt arról, hogy Magyarországon nincsen jogállam, nincsen demokrácia, ami mindig erősíti azokat a hangokat Brüsszelben, hogy miért ne fizessék ki a nekünk járó több milliárd eurót. Ezt értem, eurót. De akkor miért nem mondja a kormány, mi nem szavazzuk meg, de a kormány nem ezt mondja, hanem nem, azt mondja, hogy támogatja, és majd a törökök után megszavazzuk. A kormány szeret a saját szuverenitására hivatkozni minden kérdésben, ezt mégis a törökökhöz köti. Tehát mi nagyon értelme fontos, van ennek? Van egy klub, tehát önnek is van egy kollégája mondjuk az ATV-ben. Ön is elsősorban az ATV-nek az érdekeit kell, hogy képviselje egy kollégáját, és nem azt a kolléganőt, aki egy másik kereskedelmi televízióból szeretne csatlakozni. Tehát annak idején, sőt egy fél évvel ezelőtt még Stoltenberg, a NATO főtitkára is felszólította, megkérte diplomatikusan a NATO tagállamok vezetőit, hogy nyugodtan hallgassák meg, hogy mit szeretne mondani Erdogan török elnök, ráadásul tényleg a NATO-ban egy nagyon komoly nagyhatalomról beszélünk. Ebben a klubban első körben azoknak az érzékenységét és azoknak az érdekét kell képviselni minden tagállamnak, ez ugyanígy van az Európai Unióban is, ne annak az érdekét képviseljük, aki még nem is csatlakozott, könyörgöm, hanem elsősorban, hogyha van egy tagállam, ráadásul egy rendkívül fontos, az 50-es évek elején, 52-ben már csatlakozott Törökország, ha aggodalmai vannak a kurd milícia miatt a svéd parlamentben képviseletünk. Ott vannak indokok, van. A magyar van. Kormány részéről nem de akár az is lehet indok, hogy miért ne vehetnénk figyelembe egy stratégiai partnerünknek, egy NATO tagállamnak egyébként az aggodalmát. Azt gondolom, hogy egy nemzetközi szervezetben elsősorban a tagok aggodalmát kell figyelembe vennünk, nem pedig azok, akik még nem is csatlakoztak. Ettől független, én biztos vagyok benne, hogy Finnország is csatlakozott, Svédország is csatlakozni fog, ahogy az elmúlt évtizedekben nem volt szándéka, megváltozott a véleményük, szíve joga, én azt gondolom, hogy megfelelő partnere lesz majd a NATO-nak később. Igen, talán érted, hogy megváltozott a véleményük. Egyért, ez az ő szíve joguk, így van. Az egészen más, még van egy pici időnk, múlt hét csütörtök és péntek, ugye uniós csúcs, Orbán Viktor bár azt ígérte, nem vétózott Ukrajna uniós csatlakozását illetően. Ön szerint miért nem? Miért változtatta meg ezt a véleményét? Ez egy rendkívül érdekes diplomáciai csavar volt. Mátyás királynak az SS lány meséje jutott rögtön eszembe, vagy tényleg egy huszárvágás, amiről Orbán Balázs könyvet írt. Ugyanis nem adta ahhoz a nevét, miszerint szerinte, és egyébként sok millió ember szerint még Nyugat-Európában is, Ukrajna nem kész még erre a csatlakozásra. Sem jogilag, sem társadalmilag, sem pedig gazdaságilag. Emlékezzünk vissza, Magyarország 10 éven keresztül készült, sőt, több, és még a csatlakozás előtti években is az volt a legfontosabb üzenet, hogy vajon a magyar gazdaságnak a versenyképessége felveszi-e az uniós országokkal a versenyt. Hát Ukrajna sem holnap után csatlakozna. Nem, de azt gondolom, hogy a brüsszeli döntéssel egy centivel sem került beljebb egyébként Ukrajna. Ez egy gesztus most, ez egy hívhatjuk adventi gesztusnak az ukrán népnek, hogy tartsatok ki, jogilag igazán kötelező erővel nem is bír. Az Európai Tanácsnak ez egy elvi döntése volt, és hogy a miniszterelnök korábban mondta, legalább még 70-szer vagy 75-ször ezt meg kell szavazni, sőt a végén, ahogy a NATO csatlakozást is a magyar parlamentnek jóvá és kell azt adni. Is elmondta itthon a magyar parlamentben, és nagyon-nagyon sok helyen, hogy meg fogja ezt vétózni. Ugye arra nem válaszolt, hogy ön szerint mi az oka annak, hogy nem vétózott akkor a helyzet. Azért éppen azért, mert mi is európaiak vagyunk, és vannak olyan pillanatok, főleg, hogyha
Ezzel nem ártunk a magyaroknak, és senkinek nem ártunk, hogy 26 országgal nem kell mindig szembe menni úgy, hogy mi egyébként nem adtuk hozzá nevünket, viszont nem álltunk szembe. Hogyha megvétóznak, akkor minden hír arról szól, hogy Orbán Viktor nem európai, Magyarországot ki akarja vezetni az Unióból. Mindenki tudja, Macrontól Scholzig, minden miniszterelnök és államfő tudja, hogy Orbán Viktor nem tartja ebben a pillanatban alkalmasnak Ukrajnát a csatlakozási tárgyalások megkezdésére. Ezt ugyanúgy tudja több európai nagyhatalomnak a vezetője. A nézőinknek most arra kell gondolni, ez egy gesztus volt Európa részéről, hogy támogatunk benneteket, sokat szenvedtetek, veletek vagyunk. Köszönöm, hogy itt volt. Köszönöm szépen.